A városban a félelem uralkodott. Vadul üvöltöző nyilasok fogdosták össze az embereket, zsidókat főleg, de másokat is, ha úgy gondolták. Mózes bácsi családját is elfogták, és napok óta nem hallottunk róluk. De ma apa és anya suttogtak valamit. Csak annyit hallottam az egészből, hogy Dunapart. Régebben gyakran sétáltunk ott, és csodáltuk a hidakat, a várat és a csodálatos Dunát. Találkoztunk ismerősökkel, halk zene szólt a vendéglőkből. Közel laktunk a folyóhoz. Nem értettem, hogy miért kell suttogva kimondani azt, hogy Duna. A szüleim nem engedtek ki a házból már hosszú hetek óta. Gyakran bújtunk el a bombázások miatt, és volt egy rejtett hely a padló alatt is, ahová néha bebújtattak és azt mondták, hogy ne mozogjak és meg ne szólaljak. Gyakran hallottam puskaropogást. Aztán egyszer az egész véget ért. Az emberek kimerészkedtek az utcára, és látták azt a mérhetetlen rombolást, ami a háború után maradt. Mivel közel laktunk, így kimentünk a rég nem látott folyópartra is. A parton sok-sok cipőt láttam, kicsiket és nagyokat, és ott volt a Mózes bácsié is. Megismertem, mert annyira jellegzetes, egyedi cipője volt. Mit keres itt Mózes bácsi cipője? Hol van Mózes bácsi? Kérdeztem anyát. Kicsim, Mózes bácsi elment. Itt hagyta a cipőjét, hogy emlékezzünk rá is mindazokra, akik még itt hagyták. Felnőtt koromban, mikor megismertem az igazi történetet, akkor értettem meg, hogy mit láttam ott a Dunaparton. Minden évben kimegyek és mécses gyújtok. Virágot viszek a Mózes bácsiknak, feleségeiknek, unokáiknak, mindazoknak, akik elmentek. Mert mások úgy döntöttek. They stood in fear, where could they go? They stood so brave, what did they know? On this day, hear us pray, our prayers call out to you. B'yom HaShoah Yikatevu. Never again, never again, hear our voice tonight. Never again. Spirit left inspires us all. On this day, hear us pray, the flame still burns for you. B'yom HaShoah Yikatevu. On this day, hear us pray, 6 million prayers for you. B'yom HaShoah Yikatevu. On this day, hear us pray, 6 million prayers for you. B'yom HaShoah Yikatevu.